Hölgyeim és Uraim, tisztelt miniszter úr, elnök úr, elnök asszony! Megpróbálok egy újabb szint fölfesteni a készülő szivárványba. Van élet az atomenergia használata nélkül is, hiszem, tudom is. Megoldható Magyarország energiaellátása is. Ehhez egy totális létmód változtatásra van szükség. Életem első 20 évét iskolaidőben falun töltöttem, iskolaszüneti időben, hétvégenként pedig a tanyánkon. Petróleumlámpával világítottunk és viaszgyertyával, mert méhészkedtünk. Kútból húztuk a vizet, biomasszával tüzeltünk a kemencében, azt ettük, amit megtermeltünk. Hányan jönnének velem akkor itt a teremből, hogy újra álljunk be, végezzük ezt a munkát és éljük ezt a létmódot. Én szívesen, és hogyha elérkezik az idő, egyébként hitem szerint el fog érkezni viszonylag gyorsan ez az idő, keveseknek megadatik majd a lehetőség, hogy így éljék az életüket, a sokaknak pedig nem. És ez itt a kérdés. Mi a megrendelés? Mi a társadalmi, gazdasági megrendelés, az a keretrendszer, amelyhez egy nemzeti energiastratégiát illeszteni kell? Mikor lesz meg az az ország stratégia, a fenntarthatósági stratégia, amelyet készít jelenleg a Nemzeti Fenntartható Fejlődés Tanács, amely majd bekerül az országgyűlés elé, és az országgyűlés milyen megrendelést fog adni? Ha egy radikális létmód változásra fog irányulni ez a stratégia, a nemzeti energiastratégia képes lesz rugalmasan alkalmazkodni hozzá, hiszen nyitott tervezéssel az elmúlt egyesztendőben, bevonva civil szervezeteket, szakmai szervezeteket, stratégiai környezeti hatástanulmányt készítve, finanszírozási hatástanulmányt mellé rendelve, az Országos Környezetvédelmi Tanácsot megjárva, a Nemzeti Fenntartható Fejlődés Tanács elé is bekéreckedve, kormány előtt, országgyűlés előtt vitattuk meg, tehát egy nyitott tervezés keretében vitattuk meg Sándor, alkalmas arra, hogy ha más a megrendelés a társadalmi és gazdasági szempontok figyelembe vételével, akkor részben más utat is be tudunk járni. Jelenleg én nem látom, hogy más lenne a megrendelés, és egy totális létmódváltásra készülne maga a globális földi közösség, és azon belül az európai közösség és Magyarország. Amíg viszont a külső környezet radikálisan nem változtat, mi magunk nem tudunk kiszakadni, mert az a létmódváltás az még radikálisabb lenne, mint amiről én beszéltem ez idáig. Tehát alapvetően az a ház, amit föl lehet gyújtani, az a mi közös házunk, Sándor. És hogyha megmérgezzük magunkat, akkor közösségileg mérgezzük meg magunkat. És egyetlen egy kibúvási lehetőség van, az a létmódváltás. Mi erre nem tudtunk kötelezettséget vállalni, viszont egy olyan stratégiát állítottunk össze, amely hitünk szerint olyan elemeket tartalmaz, amely a fenntarthatóság felé történő átmenetre ad lehetőséget. A függetlenedésnek a fő eszközei, ennek az átmenetnek a fő eszközei, energiatakarékosság, energiahatékonyság, megújuló energiahasználat mértékének növelése, kiterjesztése, békés célú atomenergia használat, tehát a jelenlegi kapacitások fenntartása, kapcsolódás az európai energetikai rendszerekhez, ahogy a miniszter úr is említette, és én fontosnak tartom a hazai szénre való odafigyelést is, tiszta szén technológia megléte esetén, de az egészséges életösztön ugyan ne vesszen már ki belőlünk. Tehát azt a szakmakultúrát, amelyet évszázadokon keresztül műveltünk ezen a területen, ne hagyjuk veszni, mert nem tudjuk, hogy a külső rezsimek, akár éghajlatvédelmi rezsim hogyan fog alakulni, és nekünk ebből van jelentős mértékű tartalékunk, hogy a jelenlegi létformánkhoz szükséges energia egy jelentős részét elő tudjuk állítani, tehát minimális szinten, tiszta szén technológia alkalmazásával nekünk fönn kell tartanunk a hazai szénre alapuló villamos energiatermelést is. A primér energia felhasználás növekedése maximum 5%-os lehet 2030-ig, de elkészítettünk egy zöld forgatókönyvet is, amely minimálisan 5%-os primér felhasználás csökkenést is tud hozni. Az ország gazdasági helyzete, a társadalmi megrendelés, a megújuló energiás technológiák fejlődése az, amely
képes befolyásolni azt a környezetet, amely lehetővé teszi ennek a forgatókönyvnek a megvalósítását. Lehet látni, hogy egy nagyon komoly 23%-os energiahatékonyság javulásra van szükség még ennek a célnak a megvalósulásához is, miközben egy 40-50%-os villamosenergiaigény növekedésre is oda kell figyelnünk. Nem mi rendeljük meg, de a prognózisok ezt mutatják. Megújuló energia részarányunknak pedig a 2030-as tervezési időszak végére 20%-ra kellene növekednie, azon belül mi igazából nagy lehetőséget a hőoldali felhasználásban látunk. Ugye ellátásbiztonság, megfizethetőség, fenntarthatóság az, amely kell foglalkoztasson bennünket. Ellátásbiztonsági szempontból globális trendekről Varró kolléga fog beszélni, tehát látnunk kell, hogy 2035-ig jelentős mértékben növekszik a világ energiaéhsége, és ugyanazokból a készletekből igyekeznek töltekezni, amelyekből részben mi is szeretnénk. Ha megnézzük a kőolajigényt, a földgázigényt, a szénfelhasználásnak az alakulását, azt látjuk, hogy Ázsia a legéhesebb, azon belül Kína. Földgázigény kielégítése jelenleg is abból a térségből, a Kaszpi térségből történik, ahonnan Európa is szeretné. A Kaszpi tengeren keresztül nem valószínű, hogy vezeték épülne, hiszen ellenkező irányba, Kína irányában megépült, és megépülnek a vezetékek. Oda fog menni a gáz. Látjuk azt, hogy milyen szénéhsége van Kínának. Hosszan lehetne ecsetelgetni mondjuk a tengeri szénforgalmazásnak a jelenlegi helyzetét és a geopolitikai viszonyokra gyakorolt hatását. Európa meglehetősen nagy függőségben van energetikai szempontból. Magyarország a középmezőnyben helyezkedik el. Érdemes azért arra odafigyelni, hogy Olaszország, Spanyolország, Németország nálunknál valamivel nagyobbak és nagyobb energiaigényen lépnek föl, hát bizony megelőznek a függőség tekintetében, már pedig senki sem szeret függő helyzetben lenni. Mindenki a saját kétoldalú, a saját érdekeinek megfelelő kétoldalú megállapodásokra is törekszik az energia biztosítása érdekében. Földgáz import függőségünk az már erőteljesebb az európai országokkal összehasonlítva. Ha azt is megnézzük, hogy a földgáz alapú villanytermelés az hogyan alakul. Magyarországon a letermelt villamosenergia 30%-a földgáz alapú. Ha azt is hozzáveszünk, hogy Németország egy óriási váltás előtt áll, leállítják az atomerőműveket, nézzük meg, hogy a földgáz alapú erőműveik hogy fognak megépülni 2020-at követően. Az első oszlopban az új kapacitások, a másodikban pedig az agregált összeadott kapacitások vannak. Nem véletlenül adták át az északi áramlat első vezetékét, adják át jövőre a másodikat, és készülődnek egy harmadikra, de hát hogyha ott 75 milliárd köbméter gáz fog bejönni Európába, Oroszországból, akkor máshonnan nem nagyon fog bejönni, csak ezen a vonalon, és annyi fog maradni a gázból Európának, Európa többi gázfelhasználójának, amennyire nincsen szükségük a németeknek, és amilyen áron majd értékesíteni fogják. Láthatjuk, hogy a német erőmű parkon belül hogyan fog alakulni az a sárga sáv, ami a gázfelhasználást mutatja, és látjuk azt is, hogy a szélenergia fölülről a második szintén hozzávetőlegesen megduplázódhat, és a fotovoltaikus energia felhasználásuk is duplázódni fog, és összességében is van a német belső energiafogyasztásnak egy emelkedő dinamikája, talán még erőteljesebb, mint a mi általunk megfogalmazott. És közben azért szaporodunk, még 2 milliárd egy következő oszlopban hozzá fog adódni 2050-ig a népességhez, tehát a verseny az fokozódik. Megfizethetőség. A magyar lakosság azt mondja, hogy a megújuló energia technológia biztosíthatja közép-hosszú távon az ország energiaigényének kielégítését, mellette az atomenergia, valamilyen mértékben a gázenergia, a többiről nem nyilatkoznak ilyen mértékben pozitívan. Amikor megkérdezzük a kedves fogyasztókat, hogy mennyivel lennének hajlandók többet fizetni az energiáért, hogyha megújuló energia vételezésre kerülhetne sor, egyharmada kicsivel többet igen, kétharmada pedig azt mondja, hogy hát ő nem. De hát ismerjük is a energiaszegénységnek a jelenlegi helyzetét, nem is csoda, hogy nem szeretnének többet fizetni. Németországban 10 esztendő alatt 0,2 eurócentről 3,5 eurócentre növekedett
a megújuló energia átvétellel kapcsolatos többletköltség. Ennek komoly következményei is voltak. Kiegyenlítő energiára is van szükség a megújuló energiák rendszerbe illesztésénél. Eltérő mértékű ugyan, de nagyon fontos, hogy ezzel tisztában legyünk. Azzal is tisztában kell lennünk, hogy hogyan fog alakulni a megújuló energiát előállító technológiák költsége. Valóban, ahogy Benedek mondta, csökkenni fog, de nem olyan radikálisan. Egyetlen egy kivétel van, a fotovillamos rendszer, ott valóban radikális csökkenésre számíthatunk. A többi esetében egy mérsékelt csökkenés a Nemzetközi Energiaügynökség előrejelzése alapján is. Tehát itt vannak támogatási kockázatok, versenyképességi korlát. Németországban 7,5%-kal növekedett meg a villamosenergia ára. Panaszkodnak az ottani kis- és középvállalkozók, kezdik elveszíteni a versenyképességüket. Spanyolországban az átviteli rendszer szabályozhatatlanságához vezetett a megújulók nagy mértékben történő beengedése. Bulgáriában, Csehországban attraktív átvételi rendszert vezettek be, ez pedig megfizethetőségi korlátként jelentkezett a lakosság részéről. Tehát ezeket is figyelembe kell vennünk. Fenntarthatósági szempontoknál. A szén-dioxid kibocsátás az egy nagyon fontos mérőszám. Látjuk azt, hogy Kína és az Egyesült Államok vált-váltvetve verseng ezen a területen. Európa jelentős mértékben lemaradt. Mi az 51 millió tonnánkkal nem vagyunk éppen a legnagyobb kibocsátók. Tegyük hozzá, hogy 36%-kal csökkent a kibocsátásunk a kiotói rezsim ideje alatt, elsősorban a szocialista nagyipar összeomlásának köszönhetően, nagy árat fizettünk érte, de ezen túlmenően azért valami kibocsátás csökkentő beruházási folyamat is lezajlott az elmúlt 15 esztendő alatt. Ha megnézzük azt, hogy egy főre vetítve hogyan is állnak ezek az országok, akkor az Egyesült Államok, Kanada, de nagyon érdekes, hogy Kína is megelőzi már Magyarországot, hiszen mi csak 5,1 tonnát bocsájtunk ki, egy főrevetítve Kína már 5,6-ot, és ugye a globális piaci részesedésük növekszik, exportorientált ország, ott termelik le a portékát, tehát még tovább fog ez növekedni. Tehát a klímaváltozás megelőzése, ilyen formában egy kedves utópia, 2017-ben elfogy a lehetőség a levegő, addigra betelik tulajdonképpen a szén-dioxiddal az a maximalizált korlát, ami még megakadályozhatná a 2 fokkal magasabb globális hőmérséklet emelkedést. Onnantól kezdve nulla kibocsátású erőművek épülhetnének, gyárak, közlekedési eszközök kerülhetnének forgalomba. Hát ez nem valószínű, hogy menni fog, ezért Magyarország számára alapvetően az alkalmazkodás az, amely a legfontosabb, mindemellett a kibocsátás csökkentése is oda kell figyelnünk. Peremfeltétel megújulóban, hogyha mindent kihasználnánk, ami rendelkezésünkre áll Magyarországon, a jelenlegi feltételek közepette 36%-át tudnánk az energiaigényünknek teljesíteni, hogyha visszaállítanánk az ártereinket, további 10%-kal tudnánk ezt a potenciált megnövelni. Szigorú fenntarthatósági előírásokra is szükség van. Még szigorúbbakra, mint a fosszilis energiahordozóknál, mert az a létalapjainkat érintő erőforrásokról van szó, erdeinkről van szó, mezőgazdasági melléktermékről van szó, geotermiáról van szó, amely az ivóvízzel is kapcsolatban van. Tehát ne gondoljuk azt, hogy minden megújuló energiaforrás korlátlanul áll rendelkezésünkre, versengő igénybevételek között kell a fenntarthatósági kritériumokkal rendet tennünk. Megújulók, szénatom. Abban az esetben, hogyha egy 2000 megawattos erőművi blokkra vetítjük a kibocsátási tényezőket, akkor egy gázerőmű esetében 6,5 millió tonna szén-dioxid kibocsátás, egy szénerőműnél ez már majdnem 13 millió tonna, atomerőmű esetében ez egy kedvező dolog, de tudjuk azt, hogy más területen vannak kockázatai. Ha most kiváltanánk a meglévő paksi kapacitást gázerőművekkel, 6,5 millió tonnával, tehát 13%-kal növekedne meg az ország szén-dioxid kibocsátása. Ezért mi tehát az atomszén NCT-t választottuk, itt az ábra mutatja, mert ez még földgázzal talán biztonsággal el tudja látni az országot földgázzal kiegészítve, de hogyha elmegyünk az antiatom irányába, akkor nem lesz elegendő földgáz, amit a rendszerbe be tudunk hozni. Ezért van a hálózati kapcsolatok erősítésére szükség,
azért, mert olcsóbban tudunk gázhoz jutni, ebben az esetben a villamos energiának az árát is kedvezőben tudjuk befolyásolni. Az atomerőmű leállításának, ha most leállítanánk, nagyon komoly ellátásbeli zavarok lennének az eredményei, költségemelkedés, földgáz szükséglet emelkedése, UHG mutató romlása. A dalai láma őszentsége azt mondta 2 héttel ezelőtt Tokióban tartott sajtótájékoztatóján, hogy ő támogatja a nukleáris energia békés célú használatát, a gazdag és szegény országok közötti szociális és gazdasági szakadék áthidalásának egyik leghatékonyabb eszközeként, mert azok az alternatív erőforrások, amelyek rendelkezésre állnak, a nap, a szél, még nem hasznosíthatóak kellő hatékonysággal, és a rohamosan növekvő energiaigényeket máskülönben pedig nem lehet kielégíteni. Ezért helytelen dolog csupán egyetlen nézőpont alapján döntéseket hozni, és nagyon helyes ilyen konferenciákat rendezni, ahol az eltérő álláspontokat is egymás mellé lehet tenni, hogy világosan lássuk azt, hogy hogyan és miként tudjuk egy egészséges energiamixel biztosítani a jelen adottságok között az ország energiaellátását, és mit tudunk tenni akkor, hogyha ez a keretrendszer változik, hogy ahhoz azért mi is rugalmasan a társadalmi és gazdasági megrendelések figyelembevételével tudjunk alkalmazkodni. Köszönöm szépen a figyelmet!